Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája, hogyan juthat el terápiába egy narcisztikus. Tudom, most sokan rávágják, hogy sehogy, hiszen a narcisztikus nem látja azt, hogy vele bármiféle gond is lenne, tehát azt lehet mondani, hogy ego szinton módban van önmagával kapcsolatban, tehát mindenki hülye, csak ő nem. Viszont a narcizmus az nem csak Magyarországon van jelen, hanem ez egy globális jelenség, és bizony lehet szép számmal olvasni, találni olyan történeteket, tanulmányokat, ami azt mutatja be, hogy milyen utat is járnak be a narcisztikus személyek a terápia felé vezető úton, mely életszakaszokban gondolkodhatnak el azon, hogy valami talán még sincs egészen rendben velük. Az is tény, hogy nagyon sok narcisztikus van, aki valóban soha büdös életben nem fog terápiába menni, nem fog felkeresni segítséget, hát leginkább azért nem, mert mint már mondtam, önmagával egoszinton módban van, tehát nem látja azt, hogy vele bármiféle gond lenne, továbbá alloplasztikus viselkedése van, rátol mindent a külső környezetére, tehát mindig valakire mutogat, hogy miért olyan az élete, amilyen, vagy mindig másokat okol mindenért, egész életében. A narcizmusnak két fő típusa van, az egyik a klasszikus, grandiózus narcizmus, a másik pedig a rejtett narcizmus. A rejtett narcizmus az igazán kemény dió, viszont a grandiózus narcisztikusoknál manapság már egészen jó eredményeket el tudnak érni a szakemberek, a pszichoterapeuták. Készítettem egy ábrát, így majd könnyebben be tudom mutatni azt az utat, amit megtesznek. A narcisztikus személyiségek azok számos kihívással szembesülnek, amelyek közül kettő kiemelkedően fontos, tehát az akadémiai nehézségek, tehát az iskolai kihívások és a szociális kihívások. Ezek a kihívások különösen erősen érzékelhetőek a korai felnőtt korban, amikor az egyénnek szembe kell nézni az iskolától a való világba való átmenetellel, és ez gyakran egy nagyon nagy stressz és nyomást eredményez. Tehát ezek a nyomások felerősödhetnek, ha az adott személy, az egy narcisztikus személy, mivel a narcisztikusok azok, mint tudjuk, gyakran irreális elvárásokat támasztanak önmagukkal szemben, és nagyfokú perfekcionizmust is mutatnak. Nézzük a korai felnőtt korban a kezelés keresését, tehát a korai felnőtt kor, itt ugye a tanulmányoknak a befejezése, a narcisztikusok számára ez nagyon gyakran ilyenkor egyfajta válságot összeomlásozó időszak, tehát az iskolai és a szociális kihívások, valamint a való világ nehézségeivel való szembesülés, ez egy különösen éles kontrasztot képezhet az iskolai évek, úgymond védett környezetével szemben. Az átmenet gyakran leplezi azokat a sebezhetőségeket, amelyeket a narcisztikusok korábban el tudtak rejteni, vagy valamilyen módon tudták kezelni, mert még sok volt a támogatás körülöttük. Az ilyen típusú összeomlások hátterében gyakran megtalálható a túlzott perfekcionizmus, az irreális elvárások, az elismerés iránti mély vágy, amelyek nem teljesülnek ilyenkor a várt módon, tehát ebben az életszakaszban a kezelés keresésének egyik mozgatórugója lehet a sikertelenség érzése, a magány, vagy akár a depresszió, az erősszorongás, ami rávilágít a narcisztikusoknál arra, hogy szükségük van segítségre. A narcisztikusok ilyenkor szembesülnek a való világgal, a nagybetűs élettel, nincsenek erre felkészülve, tehát nehéz nekik megérteni, hogy nem minden fenékig tejfel, tehát az élet az tele van kihívásokkal, adaptálódni kell, az adaptálódás ez pedig egy narcisztikusnak sokszor elég nagy kihívás, tehát ilyenkor megeshet, hogy jönnek a kudarcok, a magukkal szemben nagyon nagyok az elvárások, a perfekcionizmus jellemzi őket, és ha nem tudnak ilyenkor megfelelően adaptálódni az úgymond nagybetűs élethez, hát akkor, amikor jönnek a csalódások, vagy jönnek a kudarcok, amivel nem tudnak ilyenkor megküzdeni, jöhet náluk ugye mi az, amit ez magával hoz, a depressziót, szorongást, pánikszerű tüneteket, tehát szinte bármit, amit a kudarcok hozhatnak. A narcisztikus nagyon csalódott lesz, ha valami nem úgy alakul, ahogy elképzeli, ezt nem igazán tudják megfelelően kezelni, és ilyenkor, mivel a tüneteik azok sok esetben már fizikai tüneteket is produkálnak, felkeresnek egy orvos vagy terapeutát, természetesen nem azzal, hogy ők narcisztikusak, hanem mondjuk, hogy nagyon szoronganak, vagy pánikszerű tüneteik vannak, depressziót tapasztalnak,
Tehát egy jó terapeuta, az pedig mindig lemegy mélyre a gyökér okra, tehát nem csak tüneti kezelést alkalmaz, hogy felír neki valami gyógyszert, és akkor jóban el van intézve a dolog. Tehát egy jó szakember az lemegy a gyökérokra, hát, hogy miért van a páciensnek pániktünete, miért szorong, tehát hogy mi ennek az egésznek a gyökere, és ahogy a terapeuta egyre jobban megismeri a páciensének a gondolkodásmódját, az érzéseit, a belső világát, akkor kezd kirajzolódni a terapeutának, hogy hát itt bizony van valami mélyen, tehát elkezdhet kirajzolódni a páciens narcizmusa. Na hát akkor ez volt a korai felnőttkor, nézzük meg a midlife krízis, tehát a középkorú krízis és a kezelés keresése, tehát a midlife krízis idején, ha a narcisztikusok számára a kezelés keresésének oka az gyakran a kapcsolati problémáikból és a narcisztikus ellátmány ellaposodásából fakad. Tehát az élet ezen szakaszában a narcisztikus szembesülhet azzal, hogy a korábbi években megélt sikerélmények és a narcisztikus ellátmányok azok már nem nyújtanak neki úgymond elegendő elégedettséget, továbbá szembesül a narcisztikus azzal, hogy minden kapcsolata vagy házassága az kudarcot vallott, holott nagyon szeretne egy normális életet, hiszen ne feledjük, a narcisztikusok állandóan fantáziálnak a tökéletes szerelemről, a tökéletes párkapcsolatról. Ebben a szakaszban a narcisztikus az megkérdőjelezheti a korábbi döntéseinek értelmét, a karrierjének irányát, a kapcsolatainak a mélységét, tehát nem elégedett az életével, azzal, ahol tart, tönkrement párkapcsolatok sokassága lehet jelen, tehát ebben az időszakban a terápiás kezelés keresése segített a narcisztikusnak abban, hogy újraértékelje az életének a prioritásait, és új célokat tűzzön ki, a terapeuta rávilágítson arra, hogy milyen hibás megküzdési módszereket alkalmazott, és helyette egészségesebb technikákat alakítson ki. Tehát a narcisztikus itt azért kereshet fel szakembert, mert szembesül azzal, hogy tényleg már minden párkapcsolata, házassága az teljesen tönkrement, és elkezdheti, hát lehet, hogy mégis akkor, ha mindenkit már elmart maga mellől, akkor lehet, hogy mégiscsak van valamiféle gond vele, tehát így eljuthat szakemberhez. Ott pedig fény derül a narcizmusára. Tehát akkor itt az ábrán láthatjuk, hogy a narcisztikus az valamilyen módon, de ha ritkán is eljuthat terápiába. A terápia jelentősége a narcisztikusok életében az nagyon is fontos lenne, amikor valaki ezen az úton elindul, az olyan, mintha egy új szemüvegen keresztül kezdené el látni a világot, egy olyan szemüvegen, ami segít tisztában látni önmagát és a körülötte lévőket. Belülről kifelé, tehát önmagunk megértése. A terápia során folytatott mély, őszinte önvizsgálat az lehetőséget ad arra, hogy a narcisztikus szembenézzen a saját belső világával, és ami legfontosabb, hogy megértse, hogy miért cselekszik bizonyos módon, és hogyan hatnak ezek a viselkedés minták a környezetére, a kapcsolataira. Ez az önvizsgálat olyan, mint egy belső utazás, amely során felfedezhetjük a saját motivációinkat és félelmeinket. A tökéletestől a valóságig. Sokan, akik narcisztikus személyiségzavarosak, gyakran küzdenek perfekcionizmussal és irreális elvárásokkal saját magukkal szemben is. A terápia ezen a területen segített felismerni, hát hogy az élet az nem arról szól, hogy mindig minden tökéletes legyen, hanem hogy megtanuljuk elfogadni és értékelni azt, amit már elértünk, még ha ez nem is mindig felel meg az eredeti elképzeléseinknek. Teljesítménykényszer, a perfekcionizmus egy nagyon rossz dolog, a narcisztikus pedig, mint tudjuk, mindent egy versenyhelyzetnek tekint, amit meg kell nyernie. Terápiában pedig ezeket megtanulhatja elengedni, hogy az élet az nem csak versengésből áll másokkal, és abból, hogy most nekem mindig, minden áron mindenkit le kell győznöm. Tehát a terapeuta az átfordíthatja ezt az egészet, és úgymond a narcisztikusnak ezt a nagy versenyszellemét azt önmaga felé fordítja, hogy önmagát győzze le a narcisztikus, tehát az az igazán nagy eredmény, az egyik legnagyobb eredmény, amit elérhet az életben, tehát motiválja ez, hogy ezt valahogy a terapeuta segítségével ezt meg tudja valósítani. A kritika kezelése és empatikus hozzáállás másokhoz. Tehát a kritika kezelés és az empatikusabb hozzáállás másokhoz
Ez az a két terület, ahol a narcisztikus embereknek hát nagyon fejlődnie kellene. A terápia segített ebben, hogy megtanuljunk mások cipőjében járni és megérteni más emberek nézőpontjait, valamint hogy a kritikát, a narcisztikus azt ne mindig állandóan egy személyes támadásként, hanem egy lehetőségként fogja fel a növekedésre. A narcisztikusok érzelmi empátiája, tudjuk, ez teljesen hiányzó, vagy nagyon sekélyes, de ettől még meg lehet tanulni, hogy hogyan ne viselkedjünk másokkal. Mi az, amit még itt a terápiában tanulhat? Hát intimitás a kapcsolatokban, tehát közelebb kerülni másokhoz. A terápia segíthet megtanulni, hogy hogyan lépjünk egy kicsit közelebb másokhoz, hogyan nyissunk más emberek felé, és megosszuk az érzelmeinket őszintén, anélkül, hogy attól tartanánk, hogy sebezhetővé válunk. Tehát ez lehetővé teszi számunkra, hogy egy mélyebb, értékesebb kapcsolatot alakítsunk ki, amelyek igazi kötődést alakítanak ki. Tehát a narcisztikus az meg olyan, mint egy ólomkatona, tehát rettentően fél megnyílni bárkinek is, helyette pedig más sem csinál, csak kompenzál olyan módszerekkel, amik rombolóak. A narcisztikusok egyik legnagyobb félelme a sebezhetőség, tehát állandóan paranoiás gondolataik vannak, hogy mások azok tudja, hogy csak kihasználják, becsapják, elárulják, ezért a narcisztikus az nem tud őszinte kapcsolatokat kialakítani. A narcisztikus az mindig minden mögött feltételez automatikusan valami rosszat. Tehát ezt az automatizált rendszert kell megszüntetni. És végül még a terápia hatásáról beszélek, hogy ez nem csak rólunk szól, tehát amikor valaki egy ilyen terápiás utazásra indul, annak a hatása az messze túlmutat saját magán, tehát a család, a barátok, a munkatársak, ők is érzékelhetik a változásokat, és jobban megérthetik, hogy miért viselkedtünk bizonyos módon, tehát ez az út ez lehetőséget ad arra, hogy javítsuk a kapcsolatainkat, és építő jelleggel kommunikáljunk azokkal, akik valóban fontosak számunkra. Tehát összefoglalva, a terápia az az út, amely segíthet átalakítani nem csak azt, ahogyan önmagunkat látjuk, hanem azt is, ahogyan másokkal együtt élünk. Egy lehetőség arra, hogy jobbá váljunk, megtanuljuk értékelni, szeretni és elfogadni, nem csak másokat, hanem önmagunkat is. A narcizmus az egy spektrumzavar, egy széles spektrumon, így nem lehet minden narcisztikus egy kalap alá venni, a személyiség az igen, az nem gyógyítható, viszont terápiás módszerekkel fejleszthető. Sok narcisztikus van, akiken sajnos valóban nem lehet segíteni, mert el sem jutnak odáig sajnos, hogy magukban keressenek hibát, tehát teljesen természetesnek vesznek mindent, amit csinálnak, viszont ne feledjük, hogy kivételek mindig vannak. Ennyit mára, ha hasznosnak találtad, nyomj egy lájkot, csatornámra pedig több mint 200 videó van feltöltve. Lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét, továbbá elindult a blogom is, a videó leírásába beteszem a linket, aki szeret olvasni, annak ajánlom, csak kattintani kell. Én köszönöm a figyelmet.